Van, kedves testvérek, az öröm vasárnapján gondolkodhatunk tehát arról, hogy mit jelent ez az öröm, mik a mi örömeink, azokban hogy van jelen az Isten, illetve hogy mi tulajdonképpen ez az öröm, amelyre az Isten hív bennünket. Tulajdonképpen már a Szentmisének a kezdő énekéül választott idézet a Filippiekhez írt levélből ad egyfajta választ számunkra, amikor úgy fogalmaz, hogy örüljetek az Úrban, és azért, mert az Úr közel van. És a mi örömünknek végső forrása az, hogy az Isten közel van hozzánk, hogy az Isten nem hagy magunkra bennünket. Mégis tehát kicsit gondolkodjunk arról, hogy mi is ez az öröm. És talán még ezelőtt szeretnék egy-két szempontot arról is mondani, hogy mit nem jelent ez az öröm, amire az Isten hív bennünket. Először talán mondhatnánk azt, hogy nem jelenti az Isten szerinti öröm, amire hív bennünket Jézus, hogy letagadjuk a szomorúságunkat, letagadjuk a fájdalmunkat. Lehetünk szomorúak, lehetünk nehéz helyzetben, lehetünk krízisben, amikor valami nagy fájdalom, valami nagy kudarc ér bennünket. Nem kell ezeket letagadnunk. A mi örömünknek a forrása az pont az, hogy még ezekben a helyzetekben is van világosság. Hogy ahogyan János tanúságot tesz erről a világosságról. Nem kell letagadnunk azt, hogy néha rosszul érezzük magunkat, szomorúak vagyunk, fájdalomban vagyunk, krízisben vagyunk. De hisszük, hogy van világosság, van egy Isten, aki velünk van, és aki átvezet ezeknek a pusztaságoknak a küzdelmein, nehézségein. Amikor nagyon rosszul érezzük magunkat, akkor tulajdonképpen, ha valaki oda jön és nagyon elkezdi mondani, hogy ne szomorkodj már, mosolyogj egy kicsit, attól általában inkább csak még rosszabbul érezzük magunkat, vagy még egy kicsit idegesek is leszünk tőle. De hogyha igazán rosszul érezzük magunkat, akkor az segít talán leginkább, hogyha valaki egyszerűen odajön, megfogja a kezünket, átölel bennünket, ott van velünk. És ez a mi örömünknek az egyik forrása, hogy az Isten velünk van a nehézségben, a küzdelemben, a szomorúságban, a fájdalomban is, és átvezet bennünket ezen. Van világosság. És így még a legnagyobb bánatban is van okunk az örömre, van okunk a derűre, hogyan Szent Pál fogalmazott a Szent Leckében. Legyetek mindig derűsek. De ez nem letagadása a szomorúságnak, a fájdalomnak, hanem belekapaszkodás a hozzánk közel lévő Istenbe, aki átvezet bennünket ezeken a pusztaságokon is. Aztán talán még egy szempont, hogy mit nem jelent ez az öröm, nem egyszerűen egy pozitív gondolkodást jelent. Ugye manapság talán kicsit divatos is ez a gondolat, hogy gondolkodj pozitívan, és akkor jobban leszel. Nyilvánvalóan van ebben igazság, ahogyan gondolkozunk az életünkről, a dolgainkról, az visszahat ránk. Hogyha nem a rosszra, hanem mindig a jóra igyekszünk koncentrálni, az visszahat a lelki állapotunkra is. De ez az öröm, amelyre Jézus hív bennünket, valami több ennél. A mi pozitív gondolkodásunknak nem csak a mi döntésünk az alapja, hanem van egy valós alapja az Istenben. Az alapja tehát újra ugyanez, hogy az Úr közel van hozzánk. Mert talán ebben a pozitív gondolkodásban, hogyha nagyon ebbe akarunk kapaszkodni, akkor egy kicsit ilyen önmegváltás gondolatához is vezet bennünket, hogy rajtam múlik az, hogy jól legyek. Persze rajtam is múlik, de a mi örömünknek az oka pont az, hogy nem nekem kell mindent megoldani,
Nem nekem kell magamat megváltani, mert már meg vagyok váltva. Jézus már az életét adta értem, és ez az alapja a mi örömünknek. Mi tehát ez az öröm? Elsősorban tehát ez, amit már többször ismétlek, hogy az Úr közel van hozzánk. Hogy közel van hozzánk az örömben, de közel van a bánatban, a nehézségben, a küzdelemben is. És itt van Keresztelő Jánosnak a példája is a mai evangéliumban, aki rálép erre az útra, és kimondja azt, hogy nem én vagyok a messiás. És bizonyos értelemben nekünk is újra és újra ki kell ezt mondanunk, hogy nem én vagyok a messiás, nem én vagyok a világosság, de bízom abban, hogy igenis van egy világosság. Van egy valaki, aki utánam jön, aki nagyobb nálam, aki ott áll mögöttem, és minden bajban közel van hozzám. Nem magamat kell boldoggá tennem, de van, aki igazán boldoggá tud tenni, aki teljesen be tud tölteni engem. És ezt a boldogságot, ezt az örömet aztán semmi nem tudja már elvenni tőlem. Minden nehézségben, minden küzdelemben, amit nem kell letagadnom, de ott van mélyen bennem ez az öröm, az Istennek a közelsége, és ezáltal tudok valami módon mégiscsak derűs maradni, mégiscsak mosolyogni akkor is, amikor nehéz helyzetben vagyok. Keresztelő János talán kicsit más módon is példa számunkra, aki rámutatott a megváltóra, az Istenre. Beismerve azt, hogy nem ő az, aki igazán fontos, de rá tudott mutatni az Istenre. És ilyen értelemben nekünk is egy kicsit ilyen keresztelő Jánosokká kell válnunk, hogy nem én vagyok a világosság, én nem tudom az Istent adni senkinek, mert az Istent csak az Isten tudja adni, de rá tudok mutatni. Rá tudok mutatni az életemmel, vagy ha kell, a szavaimmal is. Keresztelő János alakjában sokszor ráismerek saját magam is a papságomnak mintaképére, hogy valahol ez a feladatom, hogy rámutassak az Istenre. De nem nekem kell az Istent adni. Az Istent csak az Isten tudja adni. Én ennek szolgája lehetek, segítője lehetek, hogy valaki rátaláljon az Istenre. Persze van ennek egy egészen különleges formája, amikor a szentségekben az Isten engem használ. Eszköze vagyok, hogy szentségekben az én szavam egy kicsit az ő szava lehessen. Amikor kimondom, hogy fel vannak oldozva bűneid, amikor kimondom, hogy ez az én testem, ez az én vérem, az Isten egészen különlegesen ott van, jelen van, közel van hozzánk. De valami módon mindannyiunknak lehet ez feladata, hogy ilyen keresztelő Jánosokká váljunk, hogy rámutassunk az Istenre. Beismerjük azt, hogy nem én vagyok a világosság, de tanúságot tegyünk a világosságról. És talán mindezt nagyon szépen összefoglalja Szent Pál a Korintusiakhoz írt második levél 4. fejezetében. Ezzel szeretném zárni most a gondolataimat. Azt mondja Szent Pál, mi ugyanis nem magunkat hirdetjük, hanem Krisztus Jézust, az Urat. Magunkat csak úgy, mint a ti szolgáltokat Jézus kedvéért. Isten ugyanis, aki azt mondta, a sötétségből legyen világosság, a mi szívünket is megvilágosította, hogy Isten dicsőségének ismerete Krisztus arcán felragyogjon nekünk. Ez a kincsünk azonban cserépedényben van, hogy a nagyszerű erőt nem magunknak, hanem Istennek tulajdonítsuk. Mindenfelől szorongatnak minket, de össze nem zúznak. Bizonytalanságban élünk, de kétségbe nem esünk. Üldözést szenvedünk, de elhagyottak nem vagyunk. Földre terítenek bennünket, de el nem pusztulunk. És talán hozzátehetnénk,
Szent Mise kezdő énekének gondolatát is. Mindezért tehát örüljetek az Úrban, újra csak azt mondom, örüljetek, mert az Úr közel van hozzánk.